Nem fogom elfelejteni ezt a képet, amikor először megláttam a telepet föntről, és így megéreztem azt, hogy nekem itt van valami dolgom. És messziről minden annyira békésnek tűnik. És ahogy az ember így rázummol egy-egy házra és egy-egy családra, hogy a hónapok alatt így belelát, akkor derül így ki, hogy mennyire kemény helyzet és kemény környék. Ilyen nagyon jó emlékeim vannak arról, hogy hogyan indult ez az egész, aztán tudod, lehet, hogy az idő sok mindent megszépít. Ketten voltunk egy 28 négyzetméteres irodában, ahol nem volt víz, volt villanyunk, de azon kívül sem, hideg is volt, nem volt WC. De ahogy kinyitottuk az ajtaját annak az irodának, akkor jöttek az emberek. Tudtuk, hogy máltások vagyunk, van egy értékrendünk, amit képviselünk, de ezen kívül semmi. És így valahogy mindent lehetett tenni, gondolni, akarni, álmodni, mindent. Ugye akkor voltak így formálódás alatt a máltai telepprogramok, nem volt még módszertanunk, nem volt leírt tematika, szabályrendszer, hogy minek a mentén kéne dolgoznunk. Kicsit eszköz nélkül, de sokkal inkább emberközpontúan. Mi nagyon sokat jártunk családokhoz az elején. És hogy a mi házunkban hideg volt, mert kályha, ami volt, azt odaadtuk egy öreg bácsinak. Úgyhogy szinte az egész napot családoknál töltöttük. Ott legalább meleg volt, de ennek volt értelme. Tehát az, hogy mi mentünk a családokhoz az elején, és nem pedig mint egy hatóság megjelentünk, és ültünk az irodába, hogy akkor na jöjjenek az emberek, az nagyon jól megalapozta ezt a pécsi programot. Mindenkit megismertünk, bizalommal voltak az irányunkban. Volt olyan, ki 3-szor, 4-szer, 10-szer küldött el, hogy hozzá ne jöjjünk, ne térítsük, ő úgyse fog ránk szavazni. Ahogy teltek a hetek, hónapok, beengedett mindenki. Megismerkedtünk, hívtuk a gyerekeket, jöjjenek hozzánk, addigra jobb idő lett, ki lehetett nyitni a kis irodát, jöhettek a gyerekek foglalkozásokra, és ahogy jöttek a gyerekek, és jól érezték magukat nálunk, játszottunk, rajzoltunk, úgy jöttek a szülők is. Ügyintézéssel, vagy csak, hogy olvassunk fel egy levelet, amit a férj küldött a börtönből, mert az asszony nem tud olvasni. Tehát, hogy ilyen apró dolgok, amik a hónapok alatt kiderültek. Akkor, mikor megjött az első, nem tudtam kifizetni. Mikor kapták ezt? Ezt most ünnepek után egy hete kaptam meg, Zsoltikámet. Szép napot kívánok! Orsó Zsolt vagyok a Máltai Szeretetszolgálattól, és a nyomozási és szabálysértési csoportot szeretném. 15 000 forintról de van nem szó. lesz késő, Nem lesz késő. Jó van, drágám, jó. Margit, mama, ezt most kitöltsük, jó? Jó van, drágám, jó. Jó. Zsolti, akartam kérdezni, Facebookhoz kell pénz? Nem. Nem kell? Facebook ingyenes. Ingyenes, és be tudod is állítani nekem? De ezt te is meg tudod csinálni. Csak hülye vagyok hozzá. Tehát lépj ki ebből a helyzetből, hogy hülye vagy hozzá, és kezd úgy, hogy értek hozzá, és elmondod a problémádat. Az ügyfélszolgálaton. A gyerekek szántóföldre mentek át, egy igazi grundpályán rúgták a bőrt, és akkor, amikor elkezdtek egymás között játszani, így irtózatosan éreztem a tekinteteken, a mozdulatokon azt, hogy igénylik azt, hogy én nézzem és mondjak valamit, hogy milyen ő és lesz-e belőle valami. És ekkor fogalmazódott meg bennem, hogy itt a munka. Egy lehetőség, amit hogyha kialakítunk, egy baromi jó közös együttélést tud eredményezni. Ez a program oda nőtte ki magát, hogy felnőtt csapatunk az MB2-es futszál keleti csoportjában szerepel. Ezek a kamaszok elég hamar rádöbbentek arra, hogy csak munkával lehet eredményt elérni. Kaptunk egy meghívást egy roma napra. Ezen a tornán pékpak kiestünk, leültettem mindenkit, és nem szóltam egy szót sem, hanem hogy ők maguk fogalmazzák meg azt, hogy mi a baj. Nyilvánvaló itt mindent el lehet képzelni, mert te önző voltál, te szemét voltál. Aztán a következő edzés alkalmával, amikor kiraktam bójákat, meg különböző eszközöket, és furcsán néztek, tehát idegen volt nekik ez. Én egyet kértem tőlük, hogyha eredményt szeretnétek elérni, és valami változást, akkor ezt muszáj lenne megcsinálnatok. Tök hamar vették a lapot. Egy hónap múlva már a suliból visszajelzés történt, hogy János és József testi órán szerepelt, és testnevelés cuccot hozott magával. Ezek apró dolgok, de nagy eredmények, mert a nagyok példaképek
a gyerekek számára. Ha elmegy lopni, vagy akár különböző szerek használata, sorolhatnám példaképei, és ezek a gyerekek, a kisebbek elkezdtek a sportvonalába kacsingatni, tanodázok a megszokott időben, és kopognak a gyerekek, hogy ők is szeretnének focizni. Persze szerettem volna egy picit ott egy kicsit cselezni velük, hogyha jössz tanulni, akkor lehet róla szó. Az iskolák részéről olyan visszajelzések jöttek egy év múlva, hogy ez a gyerek más lett tartása, nem változott meg teljes mértékben, de van benne változás, ami jó és pozitív. Olyan, mintha valaki a 19. századból hirtelen beugrott volna a 21-be. Ugye a gyerekek már úgy nőnek föl, hogy ismeri a számítógépet, nem tetves, nem retkes, tud tanulni, van igénye, hogy tanuljon. Nem úgy megy az óvodába, hogy csúnyán beszél, hanem megtanulja, hogy csókolom, vagy jó napot kívánok, vagy köszönöm szépen. Vagy az általános iskolákban az, hogy már nincs annyi bukás, mert itt föl vannak készítve. Egész korán, még az én előttem lévő időszakban kiderült az, hogy pusztán egy alapvető tanulássegítéssel hamar nagyon jó eredmények születtek a suliban. A gyerekek döntő többsége azért volt osztályozhatatlan, mert rendszeresen nem írt házi feladatot, nem volt hol megírni a leckét. ...2004-ben azzal indult, hogy egy családot kellett Budapestről ide leköltöztetni, és akkor merült föl, hogy befogadó falu programot indítanak valahol. Erre kezdett fölépülni a rendszer. Indult a tanoda, az ifjúsági programok, a biztos kezdett gyerekház, és 2011-től pedig bekerült már a rendszerbe az iskola meg az óvoda. Azóta mondjuk gyakorlatilag, hogy egy rendszerben dolgozunk, és tényleg egy rendszerben dolgozunk, mert azok a családok, akik biztos kezdett gyerekházba járnak, azok kapcsolódnak az óvodához, kapcsolódnak az iskolához. Mert a pici gyerekkel bejön az anyuka, apuka a biztos kezdett gyerekházba, de közben elviszi az óvodába a gyereket, a másik gyerek az iskolába jár. A problémák megoldásában közösen szoktunk lépni. Amikor én idejöttem, akkor még ezt így nem tudtam elképzelni, hogy itt majd hogy építünk föl egy rendszert. Itt van egy alap, egy nagy kocka, és akkor arra elkezdjük fölfelé építeni az összes többi kis kockát, és akkor majd a végén abból kialakul egy nagy épület, és akkor ezen belül egy olyan életet tudunk teremteni, ami mindenkinek jó. A Máltai Szeretetszolgálat megalapozza az embereknek, akik benne dolgoznak, a szakembereknek, tehát ez egy közös munka. Azok az emberek, akik meg a közösségben élnek, azok hogy fordulnak ehhez? Most minden ember, hogyha ültet meg minden, és akkor saját öngazdálkodás történik, és akkor tudja kompenzálni az anyagi hátteret, az, hogy a konyhára mit termel, meg minden minden lehetőséget megkap a Máltától, érted? Van, aki kicsit támadással, inkább irigykedve, vagy inkább kihasználás szintjén, de azt látja benne, hogy azért van itt a Málta, hogy nekem segítsen, de van, aki nem. Van, aki úgy fogja föl, és inkább ez a nagy többsége, hogyha Málta nem jött volna ide, Tarnabodra, akkor ez a település már azóta meghalhatott volna. Itt most tanfolyamon vagyok ugyanúgy. Itt van 160 oldalanyag, meg kell tanulni, mert ha jól teszem be a vizsgát, akkor fel fognak venni a gyárba dolgozni. Ezt is a Málta program a hulladékfeldolgozó üzemben. Ott is 6 hónap próbaidő van. De jó. A minimálbér megvan neki. Polgármesteri hivatal felveszi a közhasznú munkásokat, van amikor 2 hónapra, van amikor 6 hónapra, több nincs. Itt csak az üzem van, ami segíti a családokat, már így a bodiakot. Ugye sok villomot összeszedjék, találtak is eleget. Az volt a fontos, hogy pénzt kapnak az ócskavasért. A pénzt nyomban betették a takarékba, nehogy mindenféle nyalánkságra elköltsék, meg bizony nehéz az ilyesminek ellenállni. Hát vannak ugye a nagy csodák, és vannak az icipici hétköznapi csodák. Hát ez például, amikor tegnap lementem, és a Jászmin rám kapaszkodott, hát az nem egy csoda volt. És egyáltalán itt van ez az intézmény. Ezek ugye a nagy csodák, az intézmény, a közösségi tér. Vannak klubfoglalkozások, az egészséges életmód, azt nagyon élvezik. Van a családi életre nevelés, szülői szerepek, amit nagyon szeretnek,
és egyre többen vesznek részt. Ezek a nagy közösségi programjaink. Ez a legjobb az egészben, hogy ezekre a nagy közös programokra készülnek és várnak, mert ez ugye teljes házközösségnek van. Hát mikor én ezt az ingatlant megvettem, akkor volt fűtésem, volt meleg vizem. Olyan 2002 körül minden eltűnt, de addigra már úgy le volt lakva ez a lakás, hogy a lépcsőházban még az ablakok is el voltak tűnve. Gyerekeimnek mondtam is, hogy becsukott szemmel fölviszlek benneteket, ezt a Brooklynt nem kell nektek megnézni. És utána megjelent a Márta. Először csak a fórumokon, évek hosszú sora után, mikor már kialakították a lépcsőházat, akkor még éjjel-nappalos biztonsági szolgálat volt. Mert akkor még nem települtek 100%-osan ide a 3. emeletre, akkor szerintem ebbe a házba, amit ki kell mondani, a renegált típusú emberek miatt, ezt muszáj volt meglépni, vagy különben az egész, ott alá lehetne gyújtani, azt végeztünk. Nem szívesen nyilatkoztam róla, hogy hol lakom. Időt kell neki adni, mert még sokan nem hiszik el, hogy változások vannak. 2 havonta biztos, hogy kiírják, hogy meghívunk benneteket egy elbeszélgetésre, tejára vagy erre-arra. Jön ide valaki, miért már biztonsági őr is van? Üvegeznek meg mindent. Itt majdnem minden lakó 2 naponta biztos, hogy fölmos maga előtt, meg a másikét is megcsinálja. Végén csak be fogják lakni ezt a házat.